Az életfa iskolás diákok önállóan készítették el a betűket, amelyek a költészet napja feliratot adták ki a keszthelyi főtéren. A gyerekek meglepetésekkel is készültek a járókelőknek, idézettel ellátott ajándékokat osztogattak. A sétáló utcán több üzlethelyiségbe is bementek, hogy verset szavaljanak az ott dolgozóknak. Én igazából szeretem a verseket is, és hát van kettő ilyen, hát úgymond kedvencebb költőm, Petőfi Sándor és Arany János. Az ő verseik, akik így tetszenek nekem. Azt nem tudja, hogy úgy ül, mint egy ág. A Gyenesdiánsi Kárpáti János általános iskolában versekkel és népdalokkal tűzdelt, rendhagyó irodalom órán vettek részt a 7.-8. diákok. Szabó András előadó művész a halotti beszéd és könyörgésnek az irodalomra gyakorolt hatását mutatta be a fiataloknak. Az előadáson Mackó Mária, magyar örökség díjas népdalénekes működött közre. Ennek az irodalmi összeállításnak a lényegét a könyörgés hangja adta meg. Ugye az a hang, ami sajnos 800 éve egy elevenen élő hang költészetünkben, történelmünk fájdalmas hozadékaként. Mert ahogy elkezdtem is mondani, hogy ott van a török-magyar küzdelmek időszakában, ott a kuruckor küzdelmeiben, 1848-49 versbe foglalt imáiban is, és sajnos történelmünk fájdalmas hozadékaként, így fogalmaztam, ott van 1920 után. Az a szerencsénk. A dr. Szántó Imre általános iskolában Szálinger Balázs József Attila díjas költőt látták vendégül. Az alkotó hazajár Alsópáhokra, hiszen a település lakója volt. Az iskola felső tagozatosainak most nem csak a magyar lírát, hanem a költőt magát szerette volna közelebb hozni. Arra kell játszani, hogy eleve azt elhitetni velük, hogy én pont ugyanolyan padba ülő gyerek voltam ugyanitt, mint ők. Mert egyébként igen. És hogy a világon semmi különbség közöttünk nincsen, nem vagyok egy asztronauta, se mesehős, se semmi extrém dolgot nem csinálok, hanem egyszerűen nekem úgy alakult a pályám, hogy ehhez értek, én meg máshoz nem értek. Az alsópáhoki rendezvényen szó esett arról is, hogy miből él egy költő, és a diákoknak is lehetőségük volt kérdezni Szálinger Balázstól.